Na hát, hölgyeim és uraim, itt vagyunk újra az FC csatornán. Most meg fogjuk tippelni a La Ligát. Tudom, hogy rég volt ilyen tippelős, mert megígértem ugye, hogy végig fogjuk tippelni a top 5 ligát. Úgyhogy végig is fogjuk csinálni. Csak egy kicsit csúsztam egyébként, úgyhogy azért elnézést kérek. De jobb később, mint soha, úgyhogy kezdjük. Na hát, hölgyeim és uraim, itt van alattam a tabella egyébként, srácok. Itt láthatjátok a jelenlegi állást, már van, aki 5 meccset játszott egyébként. A Barca jól áll egyébként jelenleg. Na, szerintem a utolsó nem lesz más, mint a Leganes szerintem. Ők ugye most jutottak föl, úgyhogy szerintem egyből ki fognak esni a 20. helyen. Nézzük a keretüket szerintem. Itt játszik Dimitrovic a kapuba, akit Mitrovicnak hívnak egyébként, rosszul ejtettem ki, elnézést. Hát ő már egy tapasztalt kapus, egy kopasz kapusról van szó, akit a Sevillából hoztak, mennyiért hoztak, ingyé hozták egyébként. Úgyhogy nem rossz az az igazolás, nem tudom, hogy ő véde egyébként, szerintem ő véd, nem. Soriano véd, úgyhogy ja, hát azért gondolom ő véd, mert ő fiatalabb, és Dimitrovic is szerintem azért fog védeni néha. De Soriano az első számú kapus. Hát annyira nincsenek nagy nevek ebbe a csapatba, egyébként Dimitrovic az egy nagy legenda, már kapusba. Hát jó volt a Sevillába, azt hiszem. Meg valahol máshol is volt még jó, nem tudom, hogy hol. Na de Dimitrovicról ennyit. Nézzük a hátvédjeiket. Hát itt nincs sok középső hátvéd egyébként. Van 4 darab, ami egyelőre nem lesz elég szerintem nekik. És hát itt a rotálásról lehetne szó. És a rotálás szerintem nem nagyon fog működni ennél a csapatnál. Mert hát nincsenek túl sokan. 25-en vannak csak a csapatban, ami annyira nem sok. Szerintem egy 27-28-nak kell lenni. Mint a Békés Csaba az FC 25-be. Ott is jövőre annyi játékos lesz. Már megvannak a játékosok egyébként, hogy kiket akarok igazolni az FC 25-be. Majd 2 hét múlva meglátjátok őket. Na. Sergio González még itt van. Ő a kapitányuk ugye. Annyira nincs nagy játékos. Itt van Aller. Ezt nem is láttam, hogy ide igazolt. De kölcsönbe csak Aller. Az utolsó... Ja, ő volt az, aki az utolsó pillanatban igazolt a Dortmundból. Aha, már értem. Valami ilyet írtak ki, hogy valami nagyon meglepő igazolás, hát ez az is szerintem. Ő azért itt fog vágdosni gólokat, csak az a gond, hogy ő eléggé sérülékeny. Úgyhogy ezért is adták kölcsön a Dortmundosok ide. Itt van Mikel de la Fuente, aki egy szerintem egy nem rossz csatár egyébként, benne azért még van fejlődni. Fejlődhet még bőven. Azért fiatalok nincsenek sokan a csapatban egyébként. Cissé is itt van, aki fiatal, de ő annyira nem tetszik nekem. Szerintem a 19. az nem lesz más, mint a Real Valladolid. Ők azok, akiket kiütött 7-0-ra a Barcelona, úgyhogy szerintem semmi esélyük nincsen egyébként ebbe a ligába. Itt van Hein, akit az Arzenáltól kölcsönbe szereztek meg. Ő egy tehetséges kapus szerintem egyébként, észt kapus, úgyhogy nem tudom, hogy mit várjak tőle egyébként, de hát szerintem amúgy nem lesz annyira egy rossz se, de jó se lesz, hát tud fejlődni, az biztos. Itt van Csuki, akinek érdekes neve van, 20 éves, 300 000 ér, 300 000 eurót ér. Úgyhogy ez nem sok még, de tudhat még fejlődni. Itt van Latasát, akit a Reáltól szereztek meg. Nem is tudtam, hogy van ilyen Latasájuk a Reálnak. De ezek szerint ott játszott a csatárjuk, úgyhogy ja. De ő nem tudom, hogy fog-e tudni teljesíteni, hát nem ez a szint egyébként. Nem a La Liga szintje a Latasa. Ez a csapat se La Liga szint, úgyhogy
Nézzétek meg, Hein, Ferreira, Acerves, nincsen nagyon nagy név egyébként, nincs is bal hátvédjük, mi az Isten? Vagy Pereznek, vagy Rózának ott kell, hogy játszon. Hát én Rózát raknám ki oda. Mondjuk attól függ, hogy bal vagy jobb lábas egyébként az adott ember. Tehát szerintem ki fognak hullani. Szerintem a 18. valamiért szerintem az Alavas lesz. Hát nincs nagy mélység ebbe a csapatba, 23-an vannak csak. 26 az átlag életkor, ami annyira nem jó egyébként, lehetne egy 25 is simán, vagy 24,5. Úgyhogy, ja. Itt van Novoa, aki Lipcsei volt még annak idején, őt láttam gólt lőni, nem tudom, hogy lett belőle jobb hátvéd, ezt ne kérdezzétek, de mindegy. Ő sérült. Itt van Manu Sánchez, aki 24 éves. Ő lesz a bal hátvédjük, hát nincs nagy mélység ebbe a csapatba, azt látjuk. Hát centerbackbe megvannak, kb. Még egyet lehet, hogy kellett volna igazoljanak egyébként. Mourinho, Diarra, azt bírni fogják. Jobb hátvédbe én nem tudom, Novoát még nem láttam jobb hátvédbe játszani, csak csatárnak láttam. Úgyhogy nem tudom, hogy itt mi lesz, most egyelőre sérült a Novoa, úgyhogy Tengaliának kell játszanod. És itt van Blanco is, van 2 hatosuk, Blanco fog kezdeni szerintem, ez nem lehet kérdés. Azért nincs túl sok középpályásuk se egyébként, nincs is attacking midfielderjük, egy tízesük az nincs, úgyhogy ja, hát ez egy katasztrofálisan kevés játékos van ebbe a csapatba, csatárjuk meg jó sok van egyébként, van 1, 2, 3, 4, 5. Hát ami szerintem kicsit sok, egyet el kéne adni. Mondjuk ezt a Kike Garciát én simán eladnám, úgyhogy nem tudom, ők tudják, de szerintem ki fognak esni. Most jelenleg egyébként 7. helyen állnak, szerintem ez rosszabb lesz idővel. Na megvannak a kiesők, jöjjön a 17., aki szerintem nem lesz más, mint a Hetafe, szerintem 17. lesz. Ők ugye most 18-ak, azt hiszem, itt van alattam egyébként, igen, 18-ak, úgyhogy szerintem bent fognak maradni, de épp hogy. Náluk is nagyon kevés játékos játszik. Mi van a La Ligával? Hát alig van squad depth, való. Itt van Soria, akit ismerek így név alapján, amúgy annyira még nem láttam védeni, 5 millió tér valahogyan, nem tudom, hogy hogyan, szerintem annyit nem ér, egy 3-at kéne érjen. Itt van Letacek, aki cserekapus lesz szerintem. Diané, hát annyira nem jó. Berokál, hát annyira nem jók itt a játékosok. Itt van Iglesias, aki még talán jobb hátvéd, de nincs több jobb hátvédjük se egyébként. Úgyhogy ez kicsit gond, nem fogják bírni szerintem a tempót. Úgyhogy épp hogy bent fognak maradni, de nagyon nagyot kell, hogy küzdjenek, hogy bent maradjanak szerintem. Középpályásból alig van, nincs sok egyébként nekik. 1, 2, 3, 4 van nekik. Van egy 6-osuk, ami annyira nem sok, és nem is jó ez a 6-os. Úgyhogy hát szerintem épp hogy bent fognak maradni. Itt van Péter a Real Madridból. Hát nem tudom, hogy mennyire lesz jó itt. Na hát szerintem a 16. az nem lesz más srácok, mint a Celta Vigo. Elhozták Marcos Alonsot a Barcelonától, ingyen azt hiszem, így van. Lejárt ott a szerződés az öregnek, 33 éves, hát nem tudom, hogy itt beleillik ebbe a csapatba. Jelenleg 6. a Celta Vigo egyébként, ami nem rossz kezdés. Itt játszik még, kapuba van egy Villáriu, ő fog ott védeni, Guieta cserekapusnak jó. Itt van Moriba, itt játszik, hát én őt annyira nem ismerem, pedig Lipcsei volt, úgyhogy
hát nem sokat játszott ott se. Hát itt szerintem azért fog tudni játszani, de nem biztos, hogy sokat. Itt van Borja Iglesias, akit nem tudom, hogy miért hoztak el a Real Betis-től. Mert hogy itt van Aspas. Lehet, hogy ő már nem teljesít annyira, mert már öregszik. Itt van egy Álvarez, aki fog tudni fejlődni szerintem. Annyira nem fognak jól teljesíteni, de ki se fognak esni szerintem. Hát a 15. szerintem nem lesz más, mint az Espanyol. Sergi Gomez van, aki itt ismertebb egyébként, ő se ér már túl sokat egyébként. Ő a kapitányuk. Elhozták Kumbullát, aki annyira egy nem túl jó, meg nem is rossz játékos. Hát egyébként nekik jó szerintem itt, hogy itt van Kumbullá. De hát a Rómából jött ide, úgyhogy szerintem itt azért fog teljesíteni. És ja, Pacheco a kapusuk, akit annyira nem ismerek, 32 éves, úgyhogy van tapasztalata a kapusnak. Juan Garcia a cserekapusú. Itt van Alex Král, akit láttam már az Unionba játszani. Nem játszott jól egyébként, nem volt jó. Hát nem tudom, hogy itt fog-e tudni teljesíteni. Még talán egy kicsit tud fejlődni, nem tudom, hogy kezdő-e, de szerintem az. Mert nincs másik hatosuk. Nézzük csak. Kezdő az, ja. Eladták Hosselut. Úgyhogy, ja, ő elment Katarba, azt hiszem, vagy hova. Valahova oda Közel-Keletre. Itt van Veliz csatárnak, aki fog tudni fejlődni szerintem. Ő eléggé nagy gólvágó tud lenni, hogyha akar. Úgyhogy, ja. Itt van Roca, aki nem tudom, egy nagy... Nem tudom, hogy milyen, nem ismerem őt. Úgyhogy, ja. Hát szerintem ők se fognak nagyot menni idén, de talán még a Veliz kisegítheti őket, meg a csatárjaik, a Csedírra. És miért gondolom ezt? Hát 27,3 az átlag életkora, ami már bár túl öregnek számít, az biztos, hogy nem fognak kiesni. Van egy Grave kapusuk, aki közepesen szar, ezt kell, hogy mondjam. Nem tud jól védeni amúgy, szlovák, úgyhogy megvan róla véleményem. Itt van Lato, hát egyébként azért van középhátvédjük, van 3 kapusú. A védelem nem tűnhet rossznak egyébként, ez a Valiant, ez nem rossz. Meg ez a Copete se rossz, ők fognak szerintem játszani. És ez a Copete még tud fejlődni is, meg ez a Van der Heyden is még tudhat fejlődni. Úgyhogy ja, Raio a csapatkapitány, nem tudom, hogy mennyire fog játszani, de mindegy. Itt van Chiquinho, aki szerintem egy jó tehetség is lehet, akár hogyha föl tudják építeni. Ez csak rajtuk múlik. Itt van Asano, aki azért fog tudni teljesíteni, őt a Bochumtól szerezték meg. Úgyhogy, ja, hát csatárjuknak itt van Muriki, aki azt hiszem mennyi gólt lőtt tavaly? Mennyi gólt lőttél tavaly, öcsi? Aha, 7 gólos 29 meccsen. Nem rossz az egyébként. Hát szerintem a 13. az nem lesz más, mint a Las Palmas. Hát ők egyébként megvannak 28-an, ami nem tűnhet rossznak. És egy darab válogatott játékosuk van, ami annyira nem jó, úgyhogy ezért gondolom ezt a helyet nekik. Itt van Javi Munoz, aki nem tudom, hogy jó-e vagy rossz-e, de nem biztos, ő nem jó annyira, Javi Munoz. Hát ő egy elpazarolt tehetség, mert azt tudom, hogy tehetség volt nemrég, de hát el lett pazarolva. Itt van Ivan Gil, aki most érkezett az Andorrától, nem tudom, hogy föl tudják-e építeni, remélem neki a legjobbakat. Jelenleg kieső helyen állnak egyébként, de följebb tudják szerintem hozni magukat. Álvaro Valles a kapusuk, aki egy jó kapus szerintem ezen a szinten. Ő fog tudni védeni, hát a védelmükben van, aki jó, van, aki szar, úgyhogy ja. A támadójuknál ott egy Fabio Silva, aki szerintem tud teljesíteni.
Meg itt van egy Mata, aki már öreg. Oli meg Bernie is itt van, cserél lesz valószínűleg, vagy lehet kezdeni fog, nem tudom. Kezdő egyelőre egyébként meg Bernie. Úgyhogy, ja. De hát ez a hely szerintem tökéletes lenne nekik. Srácok, a 12. az nem lesz más, mint a Sevilla szerintem. Ugyebár itt játszott Sergio Ramos, aki elment és most szabadon igazolható, szabadúszó, és még nem igazolta le senki. Nem jó a védelem egyébként annyira. Bár itt van Badé, de ő nagyon sérülékeny. És Salah se a legélesebb kés a vajban, vagy falban, vagy hogy mondják. Salah sem a legélesebb kés a fiókban, úgyhogy ja, Nyilанд nem jó kapus, nem is értem miért ő kezd egyébként. Már 34 éves. Fernándeznek kéne, hogy védjen. Legutóbb én úgy láttam, hogy Nyilанд védett, így van. Úgyhogy ja. És itt van Suso, meg Luque Bacchio is egyébként egy jó játékos. És Isaac Romero is itt játszik, úgyhogy ő jó csatár egyébként. Lokongát is elhozták, ő sérülékeny, őt nem kellett volna szerintem. Jesus Navas vissza fog vonulni, januárban, ezt nem is tudtam. Nem áll, az öreg visszavonul. Na hát a 11. szerintem a Valencia FC lesz. Itt játszik Mamardashvili, aki a világ egyik legjobb fiatal kapusa egyébként. Békés Csabai Mamardashvili, aki Liverpoolba fog költözni jövőre. Szerintem az egy nagyon jó igazolás, úgyhogy ja, itt egyértelműen a kezdőkapus. Itt van Diakhaby, aki hát annyira nem rossz védő, csak sérülékeny, az a gond. Nem szeretem a sérülékeny játékosokat. José Gaya egy jó balhátvéd, őt játszatni kell. Correia nagy tehetség egyébként szerintem, úgyhogy belőle még akármi lehet. Vázquezből is akár még bármi lehet. Enzo Barrecenából is szerintem játszatni kell. André Almeida, hogy nincs egy rossz keretük szerintem, úgyhogy túl fogják teljesíteni az elvárásokat. Jelenleg 20-ak, de szerintem vissza fogják hozni. Hugo Duro le van sérülve, hamar vissza kéne, hogy jöjjön. Na hát hölgyeim és uraim, a 10. az nem lesz más, mint a Rayo Vallecano. Lehet, hogy előre raktam egyébként nagyon őket, hát ez a csapat nagyon öreg, azt láthatjuk. Hát 29 az átlag életkor, ami nagyon soknak számít. Nincs egy nagy tehetségük egyébként itt. Raúl de Tomás van, aki csatár és jó befejező, de ő is már 29 éves. És itt van még Fernández, akit hoztak a Barszától, és őt kölcsön kéne szerintem adni, vagy játszatni. De hát nem nagy csapatuk van, az biztos. Lehet, hogy túl fönt tettem egyébként. Nem jó ez a csapat, lehet lejjebb rakom. Hát hölgyeim és uraim, én úgy döntöttem, hogy ide rakom őket, így ide. Jó. Na hát a 9. szerintem nem lesz más, mint az Osasuna. Egyébként lehet, hogy őket is túl föntre hoztam, de hát jelenleg is 9-ek egyébként, ez fura. Brian Zaragoza itt játszik, akiből nagyon-nagyon lehet kiépíteni szerintem. Ő egy jó játékos, úgyhogy ide visszaküldte a Bayern. Azt hiszem itt is játszott, de nem biztos. És hát itt fog tudni teljesíteni, mert a Bayernben alig játszott, nem is játszották egyébként. Úgyhogy ja, itt van Raúl Garcia. Szerintem egyébként Zaragoza fogja kerizni a csapatot. Úgyhogy így is van. De szerintem Zaragoza miatt 9-ek lesznek. Szerintem a 8. srácok a Real Betis lesz. Egyébként nincs egy rossz keretük, úgyhogy szerintem ez reális lehet ez a 8. hely. Hát azért hoztak csomó játékos, Netent is itt hozták.
Llorente is itt van középhátvédnek, Rui Silva egy jó kapus, itt van Adrián a Liverpoolból, aki már 37 éves, nem kell játszani szerintem. Viestes is itt van kapuba, nem tudom, hogy melyik lenne a cserekapus, inkább Viestes, csak nem cserekapuba egyébként. Cserekapusnak a kispadra. Lo Celso egy nagyon jó középpályás, nem is értem miért hagyta el, tehát mondjuk létszám felettivé vált, úgyhogy értem. De hát neki ez túl kicsi ez a csapat szerintem, valami nagyobba kellett volna, hogy igazoljon, na mindegy. De itt jó lesz szerintem egyébként. Itt van Isco, aki nagyon jó, csak most le van sérülve sajnos. Úgyhogy, ja, itt van Vitor Roque, aki szerintem itt fog tudni teljesíteni, hát a Barszában nem nagyon sikerült neki, mert nem nagyon játszották. Na hát srácok, a 7. szerintem nem lesz más, mint a Girona. Hát rendkívül lerabolták ezt a csapatot egyébként, úgyhogy lehet, hogy ez a 7. még túl sok is, de jelenleg 6. helyen vannak egyébként. De szerintem ez a 7. hely ez fair lenne. Itt van Cigánkov, aki szerintem egyébként jó játékos. Elment ugye innen Dovbik, illetve Alex Garcia is, a Leverkusenbe igazolt. Úgyhogy hát nem tudom, nem sikerült őket pótolni egyébként. Hát itt van még Van de Beek is, aki nem tud teljesíteni egyébként. Romeo is itt van a Barszából. Abel Ruiz lesz a csatár szerintem egyébként, de ő nem annyira jó, mint Dovbik. Úgyhogy biztos, hogy vissza fog esni a teljesítményük. Pau López egy jó kapus szerintem, úgyhogy ő tud védeni jókat. Hátvédekben annyira nem jók egyébként. Na és innen lesz izgalmas egyébként, srácok, az esemény. 6. az szerintem a Villarreal lesz. Hát egyébként ők jól kezdték a szezont. Eligazolt tőlük Sörloth, illetve Jörgensen. Egy jó kapust eladtak egyébként, illetve Sörloth is egy jó csatár volt tavaly. Úgyhogy szerintem egyébként azért tudni fognak teljesíteni, mert egyébként azért igazoltak játékosokat, csak annyira nem jók szerintem ezek a játékosok. Úgyhogy nem is értem, hogy Berryt miért ennyiért igazolták, és nem ér annyit szerintem egyébként. Parejo már öreg, Alex Baena nagyon jó játékos szerintem. Itt van Jeremy Pino, aki nagyon jó, ő benne van potenciál még jobban. Úgyhogy így is van. Kamvalába is lehet simán potenciál. Hát sokkal fiatal egyébként ebbe a csapatba, úgyhogy van egy Luis Junior kapuba, ő fog védeni. Szerintem egyébként jó, hogy van sok fiatal a kapuba, vagy a csapatba, úgyhogy szerintem jók lesznek egyébként. Az 5. az a Real Sociedad lesz szerintem. Na hát egyébként tőlük elment sok játékos, nagyon jó játékosok mentek el tőlük. Mikel Merino is elment ugye az Arsenalba, Lenormand is az Atleticóba igazolt, úgyhogy azért vannak itt gondok, lesznek gondok. Aguerdot leigazolták Lomba, kölcsönbe, Becknek, úgyhogy ja. Lukas Ucic is itt van, aki középpályás, róla nem tudok sokat. Sergio Gomez az jó lesz szerintem. És hát Zakarian sérült, ő nagyon sérülékeny játékos ő is. Úgyhogy ja, de Oyarzabal az jó volt az EB-n, úgyhogy itt is fog teljesíteni szerintem. Illetve itt van Kubo, aki nagyon jó szerintem, jó volt tavaly is. Na hát a 4. szerintem az Athletic Bilbao lesz. Egyébként egy nagyon jó csapatról beszélünk, ugyebár itt játszik Nico Williams, illetve Iñaki Williams is. Nico Williams meglepő módon nem hagyta el a csapatot, és lojális maradt még egy évig. Ő szerintem el fog igazolni a nyáron, úgyhogy így van, de addig is erősíti a csapatot, és jól fogja tenni szerintem.
Úgyhogy ja. Itt van Unai Simon, aki le van sérülve sajnos, hát ez nagy érvágás egyébként. De hát itt van Aguirre Bezala, vagy nem tudom kimondani a nevét. Aguirre Bezala, jó, inkább hagyjuk. Illetve Padilla is itt van, aki fiatal még kapucsnak. Dani Vivian is itt van, aki egy jó belső védő szerintem. Alvarez, nem rossz ő se. Hát azért ez egy erős csapat, Sunset is itt van, jó a középpályájuk viszonyban. Nem tudom, Barca fanok, kövezzetek meg! Tudom, hogy jól indultatok, én kívánok nektek sok szerencsét egyébként, tehát szerintem a harmadik ez a Barcelona lesz. Ez egy kiváló csapat, csak hát szarul igazoltak. Egy 6-os kellett volna igazolni szerintem. Hát Dani Olmo szerintem egyébként jó játékos. Ismerik a Lipcséből, jó lesz. Nagyon jó lesz szerintem. Itt van Araujo, aki egy jó játékos, csak megint nagyon sérülékeny, és sokan mondják, hogy el fog menni, de nem tudom, hogy mit lesz vele. Christensen is meg van sérülve, nem tudom ki játszik itt a Barszába egyáltalán, aki nem sérült. Kubársi, hát ő most annyira nem jó, mint tavaly egyébként. Eric Garcia se rossz egyébként. A kapusuk az jó, azt tudom. Koundé, ő egy jó játékos. Gavi visszagyógyult elvileg, úgyhogy most már fog tudni játszani lassan. Frenkie de Jong is sérült, nagyon sokat sérült, azt látjuk. Ansu Fati visszatérhet, őt nem tudom, hogy hol fogják játszatni. Szerintem sehol. Megint sérült. A Flicknek egyébként jó a taktikája, azt láttam. Robert Lewandowski jó. Lamine Yamal nagyon jó játékos, ő fogja ontani a gólokat szerintem. Hát a második szerintem a nagyon jól igazó Atletico Madrid lesz. Ugyebár ők leigazolták Conor Gallagher-t, aki jó középpályás egyébként, fiatal is még viszonylag. Úgyhogy még van benne potenciál, Alvarezt is itt igazolták. Ő fog gólt lőni szerintem sokat. Zörlot is itt van, aki jó csatár szerintem. Ez a 3 csatár, ez nagyon jó. De szerintem Griezmann vissza fog lépni egy kicsivel. Korrá nem tudom, hogy fog így játszani, max csere lesz akkor. Lemar is itt van, Lino, Llorente, szóval nagyon sok játékos van, aki jó. Illetve van egy pár öreg fém játékos. Oblak jó kapus. Na és hát szerintem a bajnok az egyértelműen a Real Madrid lesz. Jelenleg egyébként ők a másodikak, a Barca vezet egy ponttal, de ők még nem játszottak, úgyhogy ma fognak azt hiszem játszani. Ma vasárnap van, amit veszem föl, szerintem ti hétfőn vagy kedden látjátok. Itt van Endrick, akit most igazoltak le, Mbappét nem is értem, hogy miért csatárnak használják. Lehetne úgy csinálni, hogy Endrick a csatár, és akkor Rodrigot kiszedjék a csapatból, és Vinicius meg ott játszana a jobb szélen. Mbappé meg a bal szélen, így is lehetne csinálni, ahogy én mondom. Luka Modric még mindig jó szerintem, 39 évesen, Ceballos se rossz, de hát ő sérült. Bellingham is sérült sajnos, kicsit sok a sérült egyébként. Tehát reméljük mielőbb meggyógyulnak ők, és akkor jók lesznek. Hát védőkkel annyira nem állnak egyébként jól, de hát hol nem állnak jól egyébként, ez tény. Ez tény és való, hogy rengeteg jó játékosuk van. Courtois kapuba, Lunin, tök jó az a csapat. Egyébként Kroos hiánya szerintem fájni fog. Hát hölgyeim és uraim, ez lenne az én tier listem a La Ligával kapcsolatban. Hamarosan jelentkezek a szériával, illetve a francia ligával is. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. És ez a tier list ott lesz nem a leírásban, hanem a komment szekcióban, hogyha ti is meg akarjátok csinálni. Köszöntöm szépen a figyelmet, és szevasztok!